De ne lásd meg, hogy felrakom, azt rak bele. És nem mozogjon, álljon meg. De amikor megpörgetem. De maradj ott. Morsz! Én csináltam. Igen, ez mágnes golyók, és mágneses rudacskák. Így És a megmutatom. Marci rájött, hogy ilyen szépen meg lehet pörgetni őket. Megpörgettem. Igen. Most meg nem mutatom, hogy rakom össze. És megpörgeti. Ó, de jó most. Én csináltam tényleg. Most rám irányítsd. Most meg a pörgőre. Jön egy kis ugrifüles. Ne. Ne, Dália! Dani meg Ugyan, szétszette. Gábor, várjál! Ne, Dani.